hours later. Twenty minutes later. Na, jó reggelt kívánok mindenkinek, azaz délután 2 órát. Hát igazából a nap ugyanott van fent, ahol szokott lenni ilyenkor reggel nyáron. Vagyis lehet, hogy már lefele megy, nem tudom. És sose tudom, milyenkor kelek fel mindig. Hétvégente. Na most az az érdekes, hogy az időjárás jelentés -11 vagy -12 fokot mond. És hát egy kicsit felöltöztem, felkészültem el. És a hátsó kijáraton kivisszük a szemetet. Aztán nem fért ki. Hú, de sütő van. Hát igen, nincs meleg. Mindjárt érünk a csodálatos kukához. Ez az egyetlen egyházi munka kb. Amit megcsinálok. Ilyen mindig szinte. Többit ez csak így ünnepekkor. Gyönyörű dobás volt. Szerintem így 3 pontos, tökre megért. Szóval most az lesz az érdekes itt Margitán fogok rabolni hétvégente, hogy ez egy kisváros. Az emberek tudnak mindenről mindent, és elég furcsán fog kinézni, úgyhogy egy kamerával járom a várost, és pofázok bele mindenféle hülyeségeket. Ez egy nagy városban még úgy olyan legit, vagy nem tudom, de egy 20 000-es városban még annyira nem szokták meg az emberek, hogy így járnak az utcán és beszélnek. Főleg itt Margitán, Romániában. Még nagyon nem. Semmi. Még a fülessel is megbámulnak az emberek. Szóval igen, pont az előbb mentem mellettem egy ember, és igazából csak azt sajnálom, hogy a reakcióját nem vettem fel, mert hát minden pénzt megért. Na szóval most a parkba megyünk, ahol találkozunk Mátéval. Hát annyit kell tudni, hogy ő a legjobb haverom, és hát már óvoda óta ismerjük egymást igazából. És valószínűleg késni fog, szóval nem csodálkoznék, ha itt lennék még a parkban. Egy fél órát. Nem tudom, hogy látjátok-e őt ott, őt. Ez a csillagunk. Hát finoman szólva nem teszi dolgát. Tehát nem. Egyébként, hogy megismerjétek Mátét, bocsánat, de tényleg nagyon hideg. A legfőbb tulajdonság az a késés, és hát 2:30-ra beszéltük meg a találkát itt a parkban. Erre most hívtam fel, hogy csá, merre vagy. 2 perc és elindulok, és azt kell tudni róla, hogy nem közel lakik a parkhoz. Nézzétek csak. Na ő ott, nem Máté. Olyan hideg van, hogy még a hold is odafagyott az égre és nem akar lemenni. Egyébként teljesen hülye vagyok, mert ott a napos oldalai meg itt fagyoskodtam, szóval most átmegyünk ide. De ahogy látom, Máté is teljesen hülye, tehát nem hiába vagyunk barátok. Mert ő azon az oldalt jön, mert láttam. Kamerán biztos nem látszik, de már mindjárt itt van a hülyeje. Igen. 2:30 van. És nem is a parkban. Mindegy, szerintem is. Ő ott, ő az. Fókuszál, please, ő. Átmegyek a sötét oldalra. Sikerült bemutatkozzá, ahogy kinyitotta. Ez is stílusosabb. Igen. Most az jön 45 van. Most az a rész jön, hogy el kell játszom, hogy én vagyok a legjobb barátod? Sikerült bemutatkozzál egyébként. Igen? Igen, fél van, és a parkban vagyunk. Szerintem is. Aha. Akkor késtem. De ez most még nem is volt olyan sok. 15 perc, meg plusz, ha még megvártalak volna a parkba, akkor még 10. 2 órához az semmi. Igen, egyszer késett 2 órát, mikor meg volt beszélve a találka, de...
Hát most valahol itt vagyunk. Ott vagyunk az zöld pontnál. És jövünk. Ide. Hajrá? Oda. Na go! Arra jövünk. Az egyik legjobb hely Margitán. Fizetett hirdetést hallottunk. Na, én ilyet fogok enni. Meg teja. Máté meg... Sült krumplit. Sült krumplit. Mert más nem lehet. Pika adag. Na hát igen, mert meg itt bent egy jó kis meleg helyen teját iszogatunk, meg kajálunk. Mennyit fog vajon fizetni? Na szóval megtömtük a hasunkat, tele vagyunk. Minden. Nagyon finom volt a kaja, egy kicsit csípős volt, meg sok volt benne a kukorica. Én meg csak krumplit ehetett, mert laktózérzékeny a gyerek. Köszönjük az informálást. Igen, amúgy. És amúgy még mindig nem hozott nekem gyógyszert, pedig már rá van bízva hónapok óta. Majd. Köszönjük. És most pedig nem tudom, mit csinálunk igazából. Megyünk még keresünk valami Szép helyet. szép helyet, Margitán. ami nehéz lesz. Aztán megyünk filmezni. Pontosan. Megnézzük a donjont. Nekünk való film lesz. Én úgy érzem. Szóval keresünk valami szép helyet, ahol valami hülyeséget lehet csinálni. Hogy öltözik egy magyar ember -17 fokban? Kicsit lefolyott a térdem. Hát így. Bőrkabát. De kikérem magamnak, hogy ez belül bundás. Na, azt hát. Tehát kívülről úgy tűnik, mintha vékony lenne, de belül bundás. Ez rókaprém. Ez pedig itt a másik oldala izéből van megcsinálva. Szibériai kenguru. Na szóval, küldetést kaptunk. Küldetés feladója anya. Küldetés pedig venni tojást. Szóval most megyünk a szupermarketbe. Azt fogják hinni, hogy mi vagyunk valami izék. Azt hiszik, hogy ilyen ételellenőrök vagyunk, hogy jövünk megnézni az izét. Igen, a tojás most ez a másik végén van. A tojás az ott van arra. Szerintem gyerekek ebben meg fog fagyni a csirke. De amúgy nem akarok hülyék már. Ez is a pipi. Kakas. A pipi tolja ezeket. Nem a kakas. De a kakas is hozzájárul. Hátrú. Na mindegy. Megvan a tojás. Gyerünk, beférsz. Ez az. Baszki, nem fér át a Hát ez nem jött össze. Much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new... Anya, vigyem be? Vagyok. Azért varázsok ettől egy kicsit. Hát, tudom. Kurva jó. Akkor